A saját gyerekét összekormolja. Smog mérgezést kap a lányom. Isten! Ez a szanazoli füstele. Meg vagy Ákos? Ebből a szempontból jobb a hátsó szánkó. Nézzük Ákost is megmutatjuk. Most jobb itt bent ülne a meleg kocsiban, mint ott. Ákos fejen találta Petit. Közelébe se van Peti. Nem baj, oda is kell. De rossz hangja van. Jobban csúszik, kicsit megkopik a fránkó. Itt tök jó ülni hátul amúgy. Le is lehet feküdni. Igen. Nem baj, én is ki. Ez a lényege. Jó, hogy nem ázik át az a kesztyű. Nem fog fagyni a kezem. Kinga kiabál gyorsan. Most jó. Gyorsan, apa! Jó, gyorsan! Hogy a sáját húzza föl. Peti, húzd följebb Kinga sáját. Húzd fel. A sálat húzd feljebb. Gyorsan, apa! Hello! Följebb. Gyere vissza. Úgy. Az lenne jó, hogy Ákost így megtámadnak a kutyát. Ja. Ez a legjobb, ez a latyak! Meg van még Ákos? Eszik a kutyát! Megvan a módszer! Arról jobban látszik, hogy mind a kettő. Látszik Ákos is? Aha. Jó. Nem húzom! Már ott mi van? Ja, hogy húzgálja, hogy én Kingával vagyok, bazzak, nem lehet üzélni itt. Jó. Nekem is már úgy Kinga. De neki egy ilyen nagy izé csapódott. Még tudom igazítani Ákos. Micsoda? Ja, hogy megránt engem is? De Andis is. Ákos nem sokkal elveszítjük szerintem. Jó kemény a hó, így. Még igazítok Ákosra egy kicsit. Ezt érzed amúgy? Jaj, de én is! Meghúzom, akkor én is lemegyek, látod? Ezzel is tudom magam irányítani. Látod? Így megyek Andis után. Jó kocsit vettetek, ezt tudod? Jó ez a dízel kocsi. Kinga, jó ez a dízelkocsi. Jaj,
Jaj, de jó kocsit vettük. Itt van. Már ott te hátul? De ezt mit csinálja? A rugózást mit csinálják? Megyünk Szentendre. Hát itt fölle. Kimegyünk. Tiszta ízű pettel a Üvesen földre. nem marad a szám. Apa, hova megyünk Szentendre? Lefejött az ujja. Szóljatok, ha elég!